Köszöntöm minden kedves hallgatónkat! A Reaktor Podcast mai adásának vendége Rusvai Miklós, az Állatorvostudományi Egyetem professzora, a Magyar Tudományos Akadémia doktora, az ország legismertebb víruskutatója. Nagyon szépen köszönjük Rusvai Miklósnak, hogy elfogadta a felkérésünket. Köszönöm szépen a meghívást, szívesen állok rendelkezésre, és üdvözlöm a hallgatókat is. Az már egy jó ideje nyilvánvalóvá vált, hogy a koronavírustól akkor szabadulhatunk meg, hogyha megkapjuk a védőoltást, minél többen megkapják a védőoltást, és Magyarország az Európai Unióban élvonalban jár az átoltottság tekintetében. Mégis azért mindig felmerül az a kritika, hogy ha még magáról a vírusról sem tudunk mindent, akkor hogyan ismerhetnénk az ellenszerét? Mekkora valójában a vakcina bizonytalanság a tudományban? A tudományban nincsen vakcina bizonytalanság, tehát egyértelmű az, hogy a vakcináknak körülbelül 200 éves története során, amikor az intenzív vakcinázási programok tulajdonképpen csak a 20. század első harmadában kezdődtek, valamikor a múlt század 30-as, 40-es éveiben vált intenzívé a vakcinázás. Nos, azóta jött tulajdonképpen a népességrobbanás. Ez pedig egyértelműen a vakcináknak köszönhető, hiszen azok a gyerekek, akik korábban diftériában, gyermekbénulásban, szamárköhögésben, torokgyíkban, egyéb súlyos TBC-ben meghaltak, azok mind megérték a felnőtt kort, és míg például az én nagyszüleim generációjában rendszeres volt az, hogy mondjuk 10-12 gyerekből 3-4 élte meg legfeljebb a felnőtt kort, ez manapság már természetes, hogy a gyermekhalandóság az bőven 2% alatt van a fejlett világban. Ez nem mindig volt így. Tehát ne felejtsük el, még egyszer mondom, 10 gyerekből 3, tehát 30%-os volt a halandóság, még 100 évvel ezelőtt is. A vakcináknak köszönhető egyértelműen, hogy nagyobb biztonságban élhetnek az emberek. A fertőző betegségek és ezen belül a vírusfertőzések ellen jelenleg a leghatékonyabb védekezési mód a vakcinák. Jelenleg Magyarországon 5 féle vakcinával lehet oltakozni, de szó van róla, hogy érkezik még 2 újabb fajta, egy kínai, illetve egy indiai. Ezek miben fognak különbözni a mostaniaktól? Tulajdonképpen az engedélyezett vakcinák között mindegyiknek van párhuzamos, már létező szereplője. Tehát az indiai gyártású Covishield vakcina, az egy az egyben az AstraZeneca vakcinája, az indiaiak megkapták a licencet, és a licenc alapján gyártják az AstraZeneca vakcináját, tehát ez sem használati módjában, sem előállítási technológiájában, sem hatásmechanizmusában nem különbözik a már jól ismert AstraZeneca vakcinától. A kínai Convidencia Fantázia nevű készítmény, amely egy vektorvakcina, ez pedig tulajdonképpen ugyanaz, mint a Johnson & Johnsonnak a vakcinája, amit már szintén engedélyeztek az Európai Unióban felhasználásra, és így Magyarországon is forgalomba hozható, az más kérdés, hogy még nem jelent meg nagyobb számban a piacon, de minden esetre ezt a vakcinát is ismerjük, és már használható lenne. Nos, a kínai Convidencia vakcina ennek a Johnson & Johnson vakcinának a megfelelője, szintén hatásmechanizmusában, működésében ugyanaz, mint a Johnson & Johnson vakcinája, tehát egy egyadagos, csak egyszer kell oltani, ez egy nagy előnye a Johnson & Johnsonnak, meg a Convidenciának is, és ugyanúgy adeno, 5-ös humán adenovírus van benne, ez a vektora, ebbe az ártalmatlan vírusba tették be a koronavírusnak a megfelelő génjét, és ez a szervezetünkbe oltva, ez a tüskefehérje legyártódik, és így immunizál bennünket a koronavírus fertőzés ellen. Éppen az AstraZeneca-val kapcsolatban azért elég sok aggodalom jelent meg a vérrögképződéses esetek miatt. Kell-e tartanunk ettől, vagy bármelyik másik vakcina mellékhatásától? Ez a trombózis keltő hatás, de még egyszer szeretném hangsúlyozni az arányokat, amivel talán sokan nincsenek tisztában. 17 millió beoltottból
15 trombózisos eset és 22 embóliás eset, tehát összesen 37 egészségügyi probléma keletkezett 17 millió beoltott során. Tehát elenyésző az az arány, amikor az AstraZeneca oltás következtében valamilyen egészségügyi probléma jelentkezett, nevezetesen ez a tromboemboliás hatás. Azóta már az is kiderült, hogy ez nagy valószínűséggel nem a vakcina hatóanyaga, hanem egy járulékos komponens ellen lépett fel. Elsősorban fiatal, tehát 20 és 55 év közötti nőkön, és nagy valószínűséggel egy felerősítő hatás van a fogamzásgátlókkal, és mióta ezek a tények ismerté váltak, fokozottan figyelnek ennek a rizikócsoportnak az ellenőrzésére, figyelmeztetik is őket, illetve az orvosi nyomonkövetés során hangsúlyosan szerepet kap az, hogyha valakinek trombózis veszély lép föl, akkor feltétlenül kezelésre kell jelentkezni, ennek jól érezhető, tapasztalható tünetei vannak, illetve jól kezelhető a probléma, ha időben a páciens orvoshoz fordul, tehát jelenleg a védekezés abban áll, hogy az AstraZeneca vakcinával oltott rizikócsoportba tartozó hölgyeket figyelmeztetik, és amennyiben tünetek lépnek fel, ebben az esetben azonnal orvoshoz kell fordulniuk, kezelésben részesülnek, és azóta nem is fordult elő ilyen eset sehol a világon, ahol az AstraZeneca-t alkalmazzák. Megnehezíti az oltást sokszor, hogy nem érkeznek meg időben a vakcinák. Lehet-e kombinálni ezeket a készítményeket? Válthatunk-e vakcinát, hogyha mondjuk kifogy az először kapott szer? Virológiai, immunológiai értelemben minden további nélkül. Tehát a vakcinák hatása, hatékonysága nem csökken azáltal, hogyha például az egyik vakcinából megkapjuk az első oltást, és akár az ismétlő oltást egy másik vakcinából. Tehát még egyszer mondom, immunológiai, virológiai értelemben ez nem okoz gondot. A probléma az, hogy ilyenkor a vakcina gyártó nem vállal felelősséget. Tehát a vakcina gyártó csak akkor tehető felelősségre, és akkor kérhető rajta számon bármilyen mellékhatás, ha a vakcinázás az előírásoknak megfelelően történt, tehát a kétdózisú vakcinát ugyanúgy, ugyanazzal a vakcinával, illetve hát az ajánlott vakcinával megfelelő időközzel adták a két dózist, és ebben az esetben a gyártó felelősséggel tartozik. Az más kérdés, hogy az immunrendszerünk ugyanúgy reagál akkor is, ha két különböző vakcina hatására alakul ki az immunitás. Ne felejtsük el, hogy például, ha valaki az első oltás során allergiás reakciót mutat egy bizonyos vakcinatípusnál, akkor nem is oltható ugyanazzal a vakcinával még egyszer, tehát ilyenkor orvosi kötelesség egy másik vakcinának az alkalmazása, tehát több olyan eset is volt már, amikor a páciens az első oltást megkapta, valamilyen kellemetlen mellékhatása volt az első oltásnak, természetesen nem végzetes, de minden esetre kellemetlen mellékhatása járt, a második oltást mással adták, és az immunitás ugyanúgy kialakult. Ha röviddel az oltás előtt volt valaki koronavírusos beteg, vagy éppen az oltás pillanatában benne van a vírus, csak erről mondjuk nem szerez tudomást, ez jelentette bármilyen gondot, problémát? Ha már nincs a szervezetében vírus, tehát ha átvészelte a fertőzést, akár 3-4-5 nappal előtte megszabadult a vírustól, akkor nincs probléma. Akkor az oltás egy emlékeztető oltásnak számít, egy dózis is elegendő ebben az esetben az immunizálásból, még ha több dózisos is a vakcina. Ha éppen aktuálisan fertőzött az illető, az kellemetlen, mert a legtöbb vakcina és az oltottak egy bizonyos százaléka esetében, ha már fertőzött és így kapja az oltást, akkor fellép az úgynevezett negatív fázis, vagyis mivel az immunrendszerünk a vakcinával kezd foglalkozni, hiszen a vakcinákban különböző immunserkentő, úgynevezett adjuváló szerek vannak,
az immunrendszer ezzel kezd foglalkozni, kevesebb figyelme van a már a szervezetünkbe bejutott kórokozóra, ilyenkor a koronavírus fertőzés adott esetben súlyosabb tüneteket is okozhat, mint különben okozott volna. Ez például az influenza vakcinázásnál is megfigyelhető, sok olyan panasz van, hogy én soha nem oltottam magam, most beoltottak, olyan beteg lettem utána, mint még életemben soha. Ez nagy valószínűséggel azért van, mert az illető már éppen fertőzötten kapta meg az oltást. Ha már említette az influenza elleni védőoltást, a koronavírus elleni védőoltás abban is hasonló az influenza ellenihez, hogy ugye halljuk azt, hogy akiket beoltottak, azok igazából megfertőződhetnek, sőt, terjeszthetik is a vírust, viszont súlyos következményeket, akár halált nem fog az ő esetükben okozni. Tehát ez ugyanaz a hatásmechanizmus érvényes, mint az influenza oltásnál, az is így működik? Minden vakcinázás ugyanígy működik. Az összes, tehát a kanyarótól a TBC-n keresztül a koronavírusig, minden oltás úgy működik, hogy a fertőződés ellen nem véd, de a betegséget kivédi, és különösen kivédi a súlyos betegséget, illetve azt, hogy valaki meghaljon a fertőzés következtében. De a fertőzés az adott esetben megeredhet, de hozzá kell tenni azt is, hogy például pont a Pfizer vakcinánál Izraelben, ahol nagyon széles körű volt a vakcinázás, vizsgálták a fertőzés továbbadásának lehetőségét, és úgy találták, hogy az oltottak nem adják tovább a fertőzést. Tehát olyan kis mennyiségű vírus termelődik az oltott és az oltás után fertőződött emberek szervezetében, hogy a vírust továbbadni, a fertőzést továbbadni nem képesek. Ne felejtsük el, hogy a fertőzés az mennyiségfüggő is. Egy vírus nem okoz fertőzést, nem okoz betegséget. Több tízezer, több százezer vírusnak kell egyszerre bejutni a szervezetünkbe ahhoz, hogy a fertőzés megeredjen. Az oltottak szervezetéből ilyen mennyiségben nem ürül a vírus. Egy ideig a terhes kismamáknak nem javasolták az oltásokat, most viszont ők is oltakozhatnak. Mi változott? Pont ez, amit az előbb mondtam. Tehát Izrael felajánlotta kvázi a Pfizer cégnek, hogyha az egész ország kétszeri immunizálására megfelelő adag vakcinát rendelkezésükre bocsátanak, akkor ők mindenkit beoltanak 18 éves kortól a 100 éves korig, mindenki megkapja a vakcinát, és a kapott adatokat a Pfizer rendelkezésére bocsátják. Mivel Izraelben számos terhes kismamát oltottak, akár a terhesség előrehaladott fázisában is, most már megfelelő számú adat áll rendelkezésünkre ahhoz, hogy tudjuk, hogy sem a terhesek, sem a szoptatós kismamák, sem a gyermeket tervezők számára nem jár káros következménnyel a vakcina beadása, következésképpen a Pfizer vakcinát már minden aggály nélkül beadhatják ezeknek a csoportoknak is. Optimális esetben a világ minden országában az lenne jó, ha úgy történne minden, mint Izraelben, most egyelőre ezt látjuk, hogyha Magyarország kellőképpen immunis lesz, akkor is csak az hozza majd el a nyitást, a felszabadulást, hogyha ez az egész világról elmondható? Én őszintén remélem, hogy nem. Tehát ország specifikusan kell a korlátozó intézkedések fenntartásáról vagy megszüntetéséről dönteni. Ha egy ország, ugyanúgy, mint Izrael, abszolút kinyitott mostanában, ugyanúgy, mint az Egyesült Királyság, már olyan mértékű az átoltottság, ugye ők saját maguk gyártják az AstraZenecán, hogy már szinte teljesen nyitnak. Tehát nagyon sok országban már a nyitáshoz szükséges átoltottságot elérték, ezek az országok nyitnak, remélem Magyarország is hamarosan ezek közé tartozik majd. Mit jósol ez a hamarosan ez? Mikor jöhet el? Ha az ígéretek teljesülnek, a szállítási ütemezés és az oltás ütemezését illetően, akkor én úgy remélem, hogy júniustól már maszk nélkül járhatunk, tehát ez a nyarunk is ugyanolyan szabad, maszk nélküli, felhőtlen nyár lehet, mint az előző. Ebben az időjárás is segítségünkre lesz, hiszen a száraz meleg időben a fertőzés veszély töredékére csökken.
Említett már néhány járványkezelési megoldást, azt mikor lehet megmondani, hogy mik voltak ezek közül a legjobbak, tehát a tesztelés, a kontaktkutatás vagy a lezárások, lehet-e eredményt hirdetni, amíg nincs vége? Természetesen a legjobb az mindegyik együtt. Tehát a zárlat, a maszk, a rendszeres tesztelés, a felderített fertőzöttek kontaktjainak kutatása és izolálása, ha ez mind-mind rendszeresen, következetesen megtörténne, az lenne a legeredményesebb, amíg vakcina nincs. Mihelyt a vakcina belép a képbe, onnantól kezdve természetesen a vakcinázás a legeredményesebb, de az úgynevezett hatósági intézkedések, vagy más néven ezt úgy is hívják, hogy a specifikus járványvédelem, akkor a leghatékonyabb, ha valamennyi eszközt egyszerre bevetjük. Ezt egyik ország sem tette meg azért valójában, tehát valamelyik lépésben, valamelyik intézkedésben mindig valami hiba csúszott. Néhányan a fiatalabbakkal kezdték volna az oltást, mondván, hogy az ő kontaktusainak a száma magasabb, és ráadásul most látjuk is a számokból, hogy sok fiatal van kórházban súlyos tünetekkel. Lett volna ön szerint ebben ráció? Nemzetközi gyakorlat szerint a világ döntéshozói két alapvető stratégiát választottak, kettő közül választhattak. Az egyik az, hogy a minél alacsonyabb halálozási számra koncentrálnak, ebben az esetben az időseket és a rizikócsoportba tartozó krónikus betegeket kell először immunizálni. A másik stratégia az pedig az, hogyha a fő terjesztőket, tehát a közlekedési dolgozókat, a pedagógusokat, a kereskedelemben dolgozókat, a sofőröket, idegenvezetőket, stb. Immunizálják először, akik terjesztőként elsődleges szerepet töltenek be. Más országok ezt a stratégiát követték, egy valami mindenhol azonos volt, első helyen az egészségügyi dolgozók szerepeltek, utána következett ez a két másik stratégia. Mi az első stratégia mellett tettük le a garast, tehát a halálozások számának csökkentését tűztük ki célul. Nagy valószínűséggel ez volt a humánusabb, noha kétségtelenül kockázatosabb. A fejlődő országok, Kína, Svédország, ugye szabadon engedték inkább a járványt, és elsősorban a fiatalok immunizálását választották a későbbiekben is. Őnáluk ez volt a stratégia. Az Egyesült Államokban például az egyes államok különbözőképpen választottak stratégiát. Ez hosszú távon fog kiderülni, tehát minimum a jövő évet meg kell várnunk, és akkor derül majd ki, hogy melyik volt a helyes. Sajnos ezt mindig utólag lehet csak eldönteni. Egy korábbi interjújában azt is elmondta, hogy a 100 évvel ezelőtti spanyol náthához hasonlóan több évtizedes összeszokás kell a vírussal. Meddig védhetnek meg minket a most beadott vakcinák? Mire számíthatunk? Évente kell majd oltakozni, mint a már többször említett influenzaoltásnál. Hogy látja ezt ön? Ugyanarról a betegségről beszélünk, amikor spanyolnát átmondunk, és influenzát. Tehát a spanyolnát, az influenza első nagy járványa az a spanyolnátha volt, és a spanyolnátha szelídült azzá a vírussá, amit most influenza néven emlegetünk. Körülbelül ugyanerre számítok a koronavírus esetében is. Most az első nagy ijegységnél nagyon sokan immunizáltatják magukat. Feltételezésem szerint még a következő légzőszervi betegség szezonokban is majd sokan fogják immunizáltatni magukat, elsősorban a rizikócsoportba tartozók évente oltatják majd magukat, főleg ha új variánsokat tartalmazó vakcinák megjelennek, de egy idő után elfogadjuk azt, hogy a koronavírus ugyanúgy itt van, mint ahogy az influenza vírus is itt van, és emlékeztetnék arra, hogy az ingyenes influenza vírus vakcinák évente felajánlott dózisát a rizikócsoportba tartozók 10%-a adatja be. Ugyanez lesz a koronavírusnál is. Ha már itt van az oltás, akkor egyre csökken majd az oltási kedv, tehát előbb-utóbb
mi hozzászokunk a koronavírus jelenlétéhez, ő pedig hozzánk szelidül. Ez ugyanúgy, mint az influenzánál évtizedek kellenek. Időről időre az is felmerül, hogy lehet-e mesterséges eredetű a COVID, mert többféle vírus jellegzetességét is mutatja. Ön hány százalék esélyt adna ennek a magyarázatnak? 5% alatt itt. Tehát 4 teória van jelenleg. Az első az, hogy a vírus közvetlenül denevérről terjedt át emberre, ez nem valószínű. A második teória, hogy denevérről egy közvetítő állatfaj segítségével terjedt át emberre, ez a legvalószínűbb, ennek én olyan 85-90%-os esélyt adok. A közvetítő állatfaj miben léte viszont még nem ismert. A harmadik teória az az, hogy Wuhanban a kínaiak valamilyen labor baleset során egy mesterségesen manipulált vírust szabadítottak ki véletlenül, és így terjedt el. A negyedik teória pedig az, hogy külföldről vitték be Wuhanba a mesterségesen manipulált vírust, vagy véletlenül, vagy szándékosan, és ez így terjedt el ott azon a környéken. Én messze legvalószínűbbnek azt tartom, hogy a vírus denevérről valamilyen eddig még ismeretlen közvetítő állatfaj segítségével terjedt át emberre. Azt tudjuk-e már, hogy mitől okozhat ez a vírus ennyire szélsőséges tüneteket? Hiszen van, aki meg sem érzi, van, aki pedig súlyos szövődményekkel kórházba kerül, és ne adj Isten, belehal. Több minden felmerült itt a vércsoporton, BCG-oltáson át a testsúlyig. Erről mit tudna mondani? Minden vírusfertőzésnél így van, és minden fertőző betegségnél így van, hiszen ha nem így lenne, akkor a középkorban egy járvány kipusztította volna az emberiséget, tehát ha bekerül egy közösségbe egy új kórokozó, nem ő 100%-osan soha, se a fekete himlő, se a kolera, se a pest is, a legvadabb kórokozók sem képesek 100%-ban ölni a gazdafajt. Ennek nagyon egyszerű magyarázata van, mindannyiunkban van egy úgynevezett vele született immunitás, ez genetikailag meghatározott, és tulajdonképpen ezért éljük túl a fertőzésnek az első hullámát, az, aki túlélte, számos ilyen ismerősünk van, vagy meg se betegedett, vagy ha megbetegedett, akkor is túlélte az első 10 napot, utána került esetleg kórházba. Az első 10 napban, amíg az úgynevezett szerzett immunitás akcióban nem lép, tehát az immunrendszerünk fel nem tud lépni ellenanyagokkal és sejtes immunitással a bejutott kórokozó ellen, addig tulajdonképpen védtelenek lennénk, ha nem lenne ez a genetikai immunitás. A szerzett immunitás az minimum 10 nap, de inkább 3 hét, mire működőképes lesz. Addig a vele született vagy genetikai immunitás véd bennünket, tehát ez nem befolyásolható, ez nem függ az edzettségi állapottól, nem függ a kondíciótól, nem függ a nemtől, nem függ a kortól, semmitől nem függ, ez a genetikánktól függ, és igen, van, aki rá se hederít a koronavírusra, más pedig, bocsánat, de belehal. Van, aki rá se hederít a fekete himlőre, más pedig belehal. Genetikai adottság, és nem tudjuk befolyásolni. Tudomásul kell venni, hogy ez létezik. De az is előfordul néhány esetben, hogy mondjuk első alkalommal, ha elkapja a vírust, akkor enyhe tünetekkel megúszta, másodszorra viszont súlyos tünetei lesznek. Általában ez nagyon ritka, ez megy kivételszámba, számolnak be ilyen esetről, de olyan, hogy valaki lélegeztetőgépre került volna, vagy meghalt volna úgy, hogy korábban igazoltan fertőzött volt, és egy második fertőzést kap meg, ilyen az én tudomásom szerint nem volt. A vírusnak sajnos nagyon hosszan elnyúló tünetei is lehetnek. Kezdjen-e aggódni az, akinek esetleg még hónapokkal a fertőződést követően sem jön vissza például az ízlelése, vagy a szaglása, vagy még köhög? Igen, ez rendszeresen megfigyelhető, és különösen az úgynevezett fáradékonyság, vagy COVID-fáradtság az, ami hónapokig fennáll, és nagyon sokszor egyéb
idegrendszeri tünetek is, tehát viselkedésváltozás, szorongás, depresszió, mind-mind visszamaradhat a COVID után. Ami jó hír az az, hogy egyre több jelentés és orvosi beszámoló van arról, hogy a vakcinázás az ilyen hosszú távú, úgynevezett long COVID betegségben szenvedők esetében is előnyös lehet. És a fertőzésen átesetteket is előbb-utóbb vakcinázni kell, minél előbb sor kerül rájuk is, annál jobb. Jelenleg 3 hónapot kell várniuk, ugye jól Jelenleg 3 hónapot kell várni, de ezt csak azért kell kivárni, mert hamarabb oltani idézőjelben vakcinapazarlás lenne, hiszen ezek a személyek 3 hónapig biztosan védettek, de virológiai, immunológiai értelemben akár 3 héttel, 4 héttel a fertőzés megszűnése után már oldhatók lennének. Ez még egyszer mondom, egy technikai kérdés, hogy őket nem oltják. Nagyon szépen köszönjük Rusvai Miklósnak, hogy válaszolt a kérdéseinkre. Köszönöm a meghívást még egyszer. Nektek pedig köszönjük, hogy ismét meghallgattatok minket. Kövessétek továbbra is a reaktor.hu-t, a Reaktor Facebook oldalát és YouTube csatornáját. Vigyázzatok magatokra. Sziasztok!